So, one man said in his heart, just he heard the voice, and the voice just, he was very, very hungry, this man. Volt egy ember, aki nagyon-nagyon éhes volt, és egyszer hallott egy hangot a szívében. And he heard the voice Hallotta ezt a hangot. saying that, look at the marketplace. És azt mondta neki a hang, hogy nézd ki a piacra. You can choose what you like there. És választhatsz abból, hogy bármi, amit tetszik. And you can just steal it. És ellophatod. So, and this man, he was very, very smart. És ez az ember nagyon okos ember volt. Yeah, and he showed on the watermelon. And És arra gondolt, hogy hát én a dínyére gondolok. it was really, really big. Mert a dínnye ugye jó nagy. Red. Piros. And he was just really fell in love with that. Like, És szerelembe esett a dínyével. I want that. És azt mondta, a dínyét szeretnék. So he ran and got the watermelon, the biggest one. Úgyhogy elment a piacra, megkaparintotta a legnagyobb dínyét. And ran away. És aztán elfutott. But he didn't recognize that it was very heavy. De valahogy nem esett le neki, hogy az, hogy nagy a dínye, az azt is jelenti, hogy igen, nehéz. So then whole market just started like run after him. Úgyhogy az egész piac elkezdett rohanni utána. And the man said, what I should do now? És mondja az ember, gondolja magában, most mit kéne csinálni? And the voice inside of him said that turn right. És aztán ez a hang, ami beszélt belülről hozzá, azt mondja, hogy jobbra fordulj. Then left. Aztán balra. And then he ended at the end, just there's an end. És aztán eljutott az utcának a végére. So and the man in his heart says. És azt mondja a szívébe az ember. Now the end. Like, azt mondja, kész, eljött a vég. Like there's behind of me a crowd of people. Itt egy csomó ember fut utánam. What I should do? Most akkor mit csináljak? And the voice said, és azt mondja a hang belül. It's not yet. Még nem a vége. Like turn back. Fordulj meg. Find like the chief of that crowd. Találd meg, hogy ki a tömegbe ott a főnök. And spit in his face. És azt mondja, beszélj vele, szemtől szembe. Köp. Köp szembe. And the man did it. És aztán az ember megtette. And voice said. És azt mondja a hang. Now the end. Yeah. Most ez a vége. Wow. Érdekes hangok. So, the point of that. És a lényege a történetnek. So we hear so many voices in our hearts. Hogy az ember olyan sok hangot hall a szívében. That leading us. És mindenfele vezetnének ezek left a hangok. Or right. Jobbra, balra. Yeah, and we sometimes think that it's very smart. It's really. És néha úgy gondolja az ember, hogy ez nagyon okos This is the way I should go. Biztos, hogy erre kell mennem. But then where I find myself. De aztán hol találom magam a végén. But God says. De Isten azt mondja. Listen my voice. Figyelj az én hangomra. Harden not your heart. Azt mondja, ne keményítsd meg a szívedet. And there is a difference. És ugye van itt egy nagy különbség a kettő között. Between voices. A hangok között van különbség. Like where's my ears? És a kérdés az, hogy hova fordítom oda a fülemet? Like which voice I'm hearing? Melyik hangot hallom meg? Jesus said that my kids, they would hear my voice. És Jézus azt mondta, hogy az én gyermekeim hallják az én hangomat. And they would follow after me. És követnek engem. How important just to hear. És mennyire fontos hallani. Learn to hear right voice. Megtanulni, hallani a megfelelő hangot, a helyes hangot. Because like in God, God gives me hope. Mert Isten ad nekem reménységet. God gives me a future. Isten ad nekem jövőt. When
He shows me. És ő az, aki He said, megmutatja. follow after me, Azt mondja, hogy kövess engem. and you will see. És meg fogod látni. Like, hear my voice. Halld a hangomat. And this is the world where we live. És mi ebben a világban élünk. There's so many voices. Olyan sok hang vesz körül. It's really sometimes very crazy. És néha nagyon őrület a It's sok like hang. the world so fast, like so Olyan fast. gyorsan megy a So many világ. voices. Olyan sok hang And van. you don't know where to go. És azt se tudod, hogy merre menjél. What to do. Mit Very csináljál. confused. Nagyon össze tudunk zavarodni. This is what the Satan tries. És ez az, amit a sátán próbál. Make me tired. Hogy kifárasszon ezáltal. That I cannot anymore concentrate. Hogy többet már ne tudjak összpontosítani. Like, please, leave me alone. Like, Kérlek, hagyjatok békén a sok hangok. but when you sit alone, De amikor In leülsz a egyedül, csöndben, you are still not alone. mégsem vagy These egyedül, voices. mert jönnek a hangok. Just speaking to you. Tényleg, és szólnak hozzá. Do that or Ezt do that. csináld, ezt csináld. But it's really interesting. De nagyon érdekes dolog, When God speaks, hogy amikor Isten szól, His word remains forever. az ő igéje örökre megmarad. It's not Az ő changing. szava, ez nem változik. It's not changing Isten szavai It's nem the same. változnak. Ugyanaz. after the years. Sok-sok év után is. After there are just maybe years that are gone away. Lehet, hogy már elmentek azok az évek. But his words remains. De Istennek az igéje, Istennek a szavai His voice is megmaradnak. same. És az ő hangja ugyanaz. And he said, harden not your heart. És ő azt mondja, hogy ne keményítsd meg a Now szívedet. when you hear my voice, Most, amikor hallod az én hangomat, az én Now. beszédemet, most. this is the moment. Ez az a pillanat. Now. Most. Miss that point not. És ne maradj le erről a pontról, erről a lényegről. Because very often we say like tomorrow. Mert nagyon gyakran mondjuk azt, hogy majd holnap. Or like some people they live with yesterday. Vagy vannak, akik a tegnapi napban élnek. What happened? Hogy mi történt tegnap. What happened? You can't anymore change it. Hát ami megtörtént, azon nem tudsz változtatni már. Just leave it Úgyhogy hagyd ott, behind. hagyd a hátad mögött. Let it go. Csak engedd el. And future it's not yet, És aztán a jövő az még nincs itt, but now it's very hanem important. most. A mostani pillanat nagyon Miss fontos. that not. És ne maradj le a mostról. Hear God's voice. Halld meg Istennek a Hold on hangját. His word. És figyelj oda az ő igéjére. Because there is a hope. Mert ott van benne a reménység. There is a love. Ott van benne a szeretet. There is a God says, I understand you. Isten azt mondja, hogy értelek téged. I am not condemning you, Nem kárhozhatlak téged. but follow after me. De kövess engem. Follow after me. Kövess It's like engem. like when you look at Jesus Amikor ránézel Jézusra, and he said, with this lady who took it in a amikor ott volt ez a hölgy, That's akit házasságtörésen He said, kaptak, either I not azt condemning mondja, you. én sem kárhoztatlak téged. It's not my point Nem, to condemn nem ez a you. lényeg, nem ezt akarom, nem akarlak kárhoztatni. My point is that you would live. Az a lényeg, hogy te That you would élhess, have a life, Hogy- abundant life. bővölködő életed lehessen. Follow after me. Úgyhogy engem kövess, Hold on me. és ragaszkodj hozzám, And you will get this life. és aztán tiéd lehet ez az élet, And you will hear my voice. és hallani fogod az én hangomat. And it's really interesting. És nagyon érdekes, In a crowd of kids, like maybe kids playing, hogyha például megnézel egy csoport gyereket, ahogy ott játszanak, and one child would fall down and starting to cry. és mondjuk egy gyerek leesik és elkezd sírni. Maybe there's a 20 kid, like Lehet, 20 hogy of van them, 20 gyerek a társaságban, but mom would recognize this, like the de voice of olyan their kid. érdekes, hogy az édesanyja azonnal felismeri a saját gyerekének a hangját, hogyha az ő gyereke kezd el sírni. And that
kid would also recognize the voice of his mom. És aztán a gyerek is sok közül meg tudja ismerni az édesanyja hangját. It's nothing like would I would say disturb or like Semmi nem tudja ezt megzavarni. there is a like crowd of kids. Hiába van ott egy gyerek csoport. But there is a communication. De mégis van egyfajta kommunikáció. Between mom and Különös. child. Az édesanyja és a saját gyermeke között. And this what God gave. És ez az, amit Isten adott. Like this point of communication He gave us. Nekünk adta ezt a fajta kommunikációt. And it's like it can be so many voices. És lehet nagyon sok hang körülöttünk. But this when I hear the voice of God. De amikor hallom Istennek a hangját, I understand. Yes. akkor értem, és azt mondom, hogy igen. This is. Igen. I want to hold on it. És ehhez szeretnék ragaszkodni. Because I know mert tudom. He is my dad. Tudom, hogy ő az én apám, az én atyám, és szeret engem. Like I have security with him. És biztonságban vagyok ő vele. And God says, és Isten azt mondja, this is the moment. Ez az a pillanat. Of your salvation. Az üdvösségnek a pillanata. Yeah, it's like in the 2 Corinthians. 2 Korintusban van. So it's like chapter 6. 6. fejezet. Verse 2 says, yeah. Második vers mondja. And it says, so much. Yeah, it is here. Moment. Okay. And it says, for he said that I have had in a time accepted and in the day of salvation you have secured there. Behold, now is the acceptance time. Behold, now is the day of salvation. Mert ő mondja, alkalmas időben meghallgattalak, és az üdvösség napján megsegítettelek. Íme itt az alkalmas idő, íme itt az üdvösség napja. In a book of Hebrew. És aztán a zsidó levélben, like in chapter 3 and 4. A 3. és a 4. fejezetben. It's really interesting. Nagyon érdekes. God pointing on this word now. Hogy Isten kiemeli ezt a szót, hogy most. And now we have just read from 2 Corinthians. És ugye most ezt olvastuk 2. Korintusból. It's this word now. Ez a szó, hogy most. It's really very important. Nagyon-nagyon fontos szó. Not after 1 hour. Nem egy óra múlva. Like, but right now. Hanem most, pont most. Don't miss that point. Úgyhogy ne maradj le a mostról. Now it's like today is a day of salvation. Ma van az üdvösségnek a napja. Right now. Pont most. Just leave everything. Úgyhogy hagyj hátra mindent. Hagyj ott mindent. And hold on him. És ragaszkodj ő hozzá. Halld meg az ő hangját. Halld meg az ő hangját. His word remains forever. Mert Istennek az igéje, az ő szavai örökké megmaradnak. And if he said, és ha ő azt mondta, I love you, hogy szeretlek téged, you are mine, az enyém vagy, it is so. Akkor ez így van. He never changed that. És Isten ezen sose változtat. You're my child. A gyermekem vagy. I was just thinking about it. Ezen gondolkodtam. It's not my responsibility. Nem az a dolgom, nem az a felelősségem. To prove my love to God. Hogy nekem bizonyítgatnom kelljen, hogy én mennyire szeretem Istent. But it's God's responsibility. Hanem ez Istennek a felelőssége. To prove His love to me. Hogy ő bizonyítsa a szeretetét felém. And I should respond on that. És aztán nekem erre kell válaszolni. This why like parents do. Ez az, amit a szülők is tesznek, ugye? They do their best. Tőlük telhető legjobban ezt próbálják. To prove their love to their child. Próbálják bizonyítani a gyerekeiknek, hogy mennyire szeretik. That this child would know that he is beloved. Hogy a gyermek tudja, hogy mennyire szeretett.
And as a father, I'm learning that. És apaként én ezt tanulom, hogy kell csinálni. And God really proved His love. És Isten már bebizonyította az ő szeretetét felé Jézus Krisztuson keresztül. And we are responding on that. És mi erre válaszolunk. Amen. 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 Amen.